Gyertek, tapsoljunk az Úrnak. Köszönöm. Meinem lieben Übersetzer danke ich ganz herzlich. Et je remercie mon traducteur de tout cœur. Köszönöm a fordítónak is. Nagyon hálás vagyok neki is. Peter Schmidt aus Müllhus. Das haben Sie verstanden. Samuel Peter Schmidt de Mulhouse. Halleluja. Ich kenne ihn, da war Elmondta a fordító nevét. Je le connais depuis qu'il était haut comme ça. Fordítót már egész kiskorától kezdve ismerem. Il va marier sa fille. Wir gratulieren der Familie. Hamarosan az ő lánya is férjhez megy. Amen. Úgyhogy Preis den Herrn. üdvözöljük a családot is. So, ich will gleich zum Punkt kommen. Bien, je voudrais arriver tout de suite au point suivant. Ich glaube in meinem Herzen, dass heute Nachmittag Szeretnék rögtön belekezdeni az üzenetbe. Je crois dans mon cœur que cet après-midi dans ce lieu se produira quelque chose. Hiszem azt, hogy ma délután valami történni fog ezen a helyen. Je crois qu'il y aura des conséquences jusqu'au bout du monde. Hiszem, hogy ennek a következményei elhatnak egészen a világ végéig. Nach dem Feuer des Heiligen Geistes. Qui a un désir profond après la puissance de l'Esprit. Mély vágyakozás a Szent Szellem ereje után. Die hungern und dürsten, denn sie sollen satt werden. Saints sont ceux qui ont soif et faim de justice, car ils seront rassasiés. Boldogok azok, akik éhezik és szomjazzák az igazságot, mert ők megelégítetnek. Le Seigneur est là pour accomplir sa parole. Az Úr itt van most, hogy beteljesítse az igéjét. Jézus est là pour accomplir sa parole. Amen. Jézus itt van, hogy beteljesítse a szavát. Amen. Mir ist warm, ich denke, ich mach's mal wie in Afrika, ich zieh mir meine Jacke aus. Je vais immédiatement ôter ma veste. Dan kann ich auch meine ausziehen. Most az elején leveszem az akómat. Azt mondja a fordító, én is. Ich warte das schon längst. Die Ärmel aufkrempeln. Der will richtig arbeiten. Il veut vraiment travailler en retroussant les manches. Amen, amen. Azt mondja, úgy szeretnék dolgozni, hogy feltűröm az ingujjamat. Ich lese noch einmal aus Markus Kapitel 16. J'aimerais relire Marc chapitre 16. Markus 16. Nyissátok ki a Bibliát a Márk 16-nál. Das ist der 15-ös vers. Ça c'est la mission. Ez a missziós parancs. A missziós parancs. Jesus sprach zu ihnen. Puis il leur dit: Geht hin in die ganze Welt. Und predigt das Evangelium és mondanékik, elmenvén a széles világra, hirdessétek az evangéliumot minden teremtésnek, azaz, hogy minden teremtménynek. Ce qui me fascine est la chose suivante. Engem az ragad meg ebben, Jésus dit allez par tout le monde. amikor Jézus azt mondja, hogy menjetek el az egész világra. Annoncez l'évangile à tous les hommes. Hirdessétek az evangéliumot minden embernek. Le Dieu ne parle jamais en pourcentage. Soha nem százalékokban beszél Isten. Nous parlons en pourcentage. Dieu Mi beszélünk százalékokban, Isten azonban nem százalékokban beszél. La grandeur de l'ordre de mission me touche. A missziós parancs nagysága nagyon mélyen érint engem. Allez par tout le monde. Menjetek el az egész világra. Et annoncez la bonne nouvelle. És hirdessétek a jó hírt, az örömhírt. Allez et parlez. Menjetek és beszéljetek. Allez et parlez. Menjetek és beszéljetek. Je ne sais pas si vous ressentez les choses comme moi. Nem tudom, hogy ti is így érzitek ezt. Lorsque j'entends l'ordre de mission, c'est comme si je Amikor hallom a missziós parancsot, az olyan, mint hogyha látnám, hogy Jézus tolja előre a tanítványait. Azt mondja, menjetek, menjetek. És azt mondja nekik, miért nem indulsz már el? Menjetek és hirdessétek. Menjetek, hirdessétek.
egyszer csak világosság gyújt bennem. Je ne l'avais encore jamais vu dans les Saintes Écritures. Ezt még soha nem láttam a Szentírásban, de nagyon nagy áldást jelentett a számomra. Chapitre 1. 1 Mózes első fejezet, Verse 1 bis 3. Verset 1 à 3. Hört gut zu. az elsőtől a 3. versig. Im Figyeljetek csak! Anfang schuf Gott die Himmel und die Erde. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Kezdetben teremtette Isten az eget és a földet. Finsternis war über der Tiefe und der Geist Gottes schwebte über den Wasser. La terre était informe et vide. A föld pedig kietlen és puszta volt, sötétség volt a mélység színén, és az Isten szelleme lebegett a vizek Es felett. werde Licht. Dieu Und dit es wurde Licht. És azt que la mondta Isten, lumière soit et la lumière legyen fut. világosság, Im és Anfang lett schuf világosság. Gott Himmel und Erde. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Kezdetben teremtette Isten az eget és a földet. Dieu ne crée jamais le chaos. Er schafft kein Isten Chaos. soha nem teremt káoszt. In Vers 2 Nem ő teremti a finden wir káoszt. Chaos. Dans le verset 2, nous lisons du chaos. Die Erde war A wüst második und versben leer. a káoszról était informe olvasunk, et vide. hogy a Zwischen föld Vers kietlen 1 és puszta und volt. Vers 2 war der Fall Luzifers. Entre le verset 1 et le verset 2, il y a eu la chute de Satan. Az 1-es és a 2-es vers között történt meg Sátán bukása, Lucifer bukása. Chaos und komplette Verwüstung. Et partout où Satan est tombé, il y a eu le chaos et le désert. És ahova lehullott Sátán, mindenütt káosz és puszta lett. Gottes schwebte über diesem Chaos. L'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. L'Esprit de Dieu se Azonban mouvait az ige azt au-dessus de ce mondja, chaos. hogy az Istennek a szelleme ott lebegett a vizek fölött, a káosz Il se fölött. mouvait, Ott volt a Szent Szellem, és ott mozgott. Ott mozgott. se mouvait. Die Bibel Und mozgott. sagt nicht, wie lange er schwebte. La Bible ne nous dit pas combien de temps l'Esprit de Dieu. Nem mondja el a Biblia, hogy mennyi ideig mozgott ott a Szent Szellem. 1000 ans, 100 évig, 1000 évig, 1 million d'années. 1 millió Ich weiß es évig. nicht. Je n'en sais rien. Und du weißt es Fogalmam auch sincs. nicht. Toi non plus. Aber De te se eines tudod. weiß ich ganz sicher. Mais il y a une chose que je sais certainement. Egal Egy wie valamit lange viszont der biztosan Heilige tudok. Geist über dem Chaos schwebte, nichts passierte, aber auch gar nichts. Quel que soit le temps que le Saint-Esprit a mis Bármennyi pour se ideig is mouvoir mozgott au-dessus a du Szent chaos, Szellem rien a káosz ne s'est fölött, passé. Rien. Das Chaos semmi nem történt, blieb egyáltalán Chaos. semmi. Le chaos est resté chaos. Káosz is Finsternis maradt. blieb finster. Les ténèbres restèrent ténèbres. Sötétség maradt. L'Esprit se mouvait. Aber nichts A Szent Szellem Mais rien mozgott, ne se passait. de nem történt semmi. Vers 3. Jusqu'au verset 3. Und Egészen a 3. versig. Et Dieu dit És Isten mondta, que la lumière soit. und es war legyen La világosság, lumière vint. und és da lett ging es nicht világosság. auf. Et c'est là qu'une lumière s'est allumée en moi. Warum hat der És Heilige akkor Geist gyulladt bennem is vorher világosság. nichts machen können? Pourquoi le Saint-Esprit ne pouvait-il rien faire auparavant? Miért nem tudott a Szent Szellem semmit tenni előtte? Il attendait sur l'ordre, la parole. Er Mert várt a wartete parancsra, auf das várt Wort. Il az attendait igére. la parole. Ohne várta das az igét. gesprochene Wort konnte er nichts tun. Sans la parole proclamée, il ne pouvait rien A faire. kihirdetett ige nélkül nem tudott semmit cselekedni. Zwischen dem Wort Gottes und dem Geist Gottes. Ça, c'est ce qui, eh bien, unit la parole à l'esprit dans le travail Ez- commun qu'ils accomplissent. Ez kötötte össze az Isten igéjét és Isten szellemét, hogy együtt végezzék el a munkát. Abban a pillanatban, amikor Isten szólt, Au même instant, à la même nanoseconde, ugyanabban a szempillantásban megmozdult a Szent Szellem et la az lumière. igével együtt, és világosság lett. Et c'est là que j'ai vu. És ezt láttam meg én Der is. Geist Gottes schwebt überall in der Welt. L'esprit de Dieu se meut partout dans le monde. Aber er wartet Isten szelleme mindenütt ott mozog a világban. kommen, um Gottes Wort
zu sprechen. De olyan férfiakra és nőkre vár, akik kihirdetik Istennek a szavát. Annélkül, hogy hirdetnék az igét, a Szent Szellem semmit nem tud tenni. Valaki azt mondta nekem egyszer, az én gyülekezetemben senki nem adja a szívét az Úrnak, nem adja át magát. Mondtam neki, én tudom, hogy miért van ez, mert még soha nem prédikáltál az üdvösségről. Prédikáld az üdvösséget, és a Szent Szellem meg fogja győzni az embereket az igazságról és az ítéletről. Prédikáld a gyógyulást, és ott lesz a Szent Szellem is, hogy meggyógyítsa a betegeket. Mindannyiatokhoz szólok ma délután. Zeugnis von Jesus bringst. Le Saint-Esprit t'attend. Il attend que tu viennes et que tu rendes témoignage. A Szent Szellem rád vár, azt várja, hogy kiállj és bizonyságot tegyél Jézus Krisztusról. Az egész ország meg tud akkor térni. Jelenleg a Szent Szellem várakozik. Azokra vár, akik kihirdetik Isten szavát. Amen. Az egész világon mindenhol. És amikor az ige hirdettetik, akkor történik valami. Megváltozik a helyzet. Én Észak-Németországban nőttem fel. Az Elba torkolatához közel. Et souvent avec mes amis, je jouais là sur le bord du fleuve. És gyakran játszottunk a barátainkkal a folyóparton. Quand l'Elbe descendait. Amikor az Elba vízszintje lecsökkent, alors cela nous plaisait particulièrement parce qu'il y avait une vase profonde, un limon qui était là. Az nagyon-nagyon tetszett nekünk, mert akkor mély iszap keletkezett, és nagyon szerettük az iszapot. Szüleink meg mindig szívtak minket, mert az iszapban bizonyos helyeken ilyen nagy üregek voltak. Ja nem, hanem, bocsánat, laposfenekű hajók. Tehát ezek laposfenekű hajók voltak, és tele voltak homókkal, meg ilyen építési anyagokkal, építkezéshez való anyagokkal. De nekünk nagyon tetszett ez, és ott játszottunk a hajók körül. Die saßen mit ihren 100 Tonnen Fracht wie festgewachsen im Schlick. Moi je me disais aucune force au monde ne peut soulever ces barges. Én azt gondoltam, hogy ezt a több száz tonnás hatalmas hajót semmilyen erő nem tudja fölemelni, olyan erősen oda van kötve be az iszapba. És akkor egyszer csak jött újra elkezdett emelkedni a vízszint, partout il y avait de petites bulles qui montaient. Mert jött a dagály, és akkor mindenhol ilyen kezdett feljönni, felbuzogni a víz, és fél óra múlva elkezdtek fölemelkedni ezek a hatalmas hajók. Még egy fél óra. Akkor 12 éves voltam. Oui, j'étais sur le bord du port. Mach das jetzt nicht auch. Ott voltam a kikötő szélén. Und konnte mit einem Fuß diese Schute bewegen. Et je pouvais avec un seul pied
És a kikötő szélén egy lábbal ezt tudtam csinálni. És egy lábbal azt a hatalmas hajót meg tudtam lökni. Meg tudtam mozdítani. És akkor kigyulladt bennem a világosság. Amikor az evangéliumot hirdetjük, akkor jön a dagály. Akkor jön a dagály, és elkezd emelkedni a vízszint. Amit azelőtt nem lehetett megmozdítani, elkezd mozogni. Ami gyógyíthatatlan volt, az meggyógyíthatóvá válik. Akkor a lehetetlen is lehetségessé válik Jézus Krisztus nevében. Halleluja! Legyen áldott az Úr neve. Hirdetnünk kell az evangéliumot. És akkor jön a dagály. Térjen meg, meneküljön meg Németország. Hirdetnünk kell, ki kell hirdetnünk ezt az igét. Isten az, aki betölti az ő szavát. Legyen áldott az Úr neve. Amen. Amen. So, jetzt komme ich gleich zum nächsten Punkt. Maintenant je viens à mon prochain point. Tehát most jön a második pont. Positives Denken. On nous dit que tout ne serait que pensée positive. Wenn es nicht noch eine andere Van, aki azt mondja, hogy minden csak pozitív gondolat. Mintha nem lenne még egy dimenzió. Ma prédication n'est pas apprenez à penser positivement, ne pensez pas négativement. Én nem arról prédikálok, hogy gondolkodjatok pozitívan, ne gondolkodjatok negatívan. Persze nem rossz dolog, ha az ember pozitív. De a pozitív gondolkodás nem menti meg a világot. Jézus pozitív módon cselekedett, azért, hogy akik hisznek benne, ne vesszenek el. Amen. Jézus felhatalmaz bennünket. Képessé tesz bennünket, engem is képessé tett. Nem magamat tettem képessé. Senki sem tudja saját magát alkalmassá tenni, amikor Isten királyságáról van szó. Ezért mondta Jézus is a tanítványainak, várjatok Jeruzsálemben. Várjatok Jeruzsálemben egészen addig, amíg meg nem fogtok telni mennyei erővel. És ezt is tették. És utána indultak el, utána mentek el. De vannak olyan tanítványok, akik még most is várnak. Beszéltem egyszer egy ilyen emberrel, és azt mondtam neki, mikor kezdesz már valamit tenni Istenért? Erre azt mondta, Bonke testvér, hát várok az Úrra. Erre csak így legyintett. Attendre sur le Seigneur est un concept de l'Ancien Testament. Az Úrra várni az ószövetségi gondolat. Depuis la Pentecôte, nous n'attendons plus sur le Pünkösd óta Seigneur, mais le Seigneur nem várunk az Úrra többé, hanem az Úr az, aki vár ránk. Ő mondta azt, hogy menjetek el az egész világra. Menjetek az egész világra. A lámpa zöld, szabad az út. Ennél szabadabb út már nem lesz soha. És a lámpa továbbra is zöld, nem váltott pirosra. A zöld az azt jelenti, hogy gyerünk, menjetek, el kell mennünk.
Nincs mire várnunk. Ez csak az, hogy várunk, az csak egy mentség, hiszen Isten az, aki vár rád. Indulj el, és majd meglátod, hogy Jézus veled van. Na, tehát most beszéljünk arról, hogy ki az, aki képessé tesz, felhatalmaz. Matthäus 3, Vers 11 lesen wir Na, nézzük az igét. Máté 3:11. A Szent Szellemben való keresztségről olvasunk valamit. Bemerítő János beszél, keresztelő János, és azt mondja, der aber nach mir kommt, ist stärker als ich, dessen Sandalen zu tragen ich nicht würdig bin. Er wird euch mit dem Heiligen Geist und mit Feuer taufen. Én ugyan vízzel keresztellek titeket megtérésre, de aki utánam jön, erősebb nálamnál, akinek saruját hordozni sem vagyok méltó. Ő Szent Szellemmel és tűzzel keresztel majd titeket. Le terme baptisé a aujourd'hui une connotation religieuse. Megkeresztelni vagy bemeríteni, ma ilyen vallásos színezetet öltött ez a szó. Mais il y a 2000 ans, il n'avait aucune connotation religieuse. 2000 évvel ezelőtt azonban semmiféle vallásos színezete nem volt. C'était une parole qui invitait à l'action. Ez a szó cselekvésre szólított fel. C'était utilisé dans Handwerk, c'était utilisé dans le commerce. C'était utilisé dans le commerce. Hát ez egy kereskedelmi kifejezés volt, a kereskedelemben használták. Et le terme baptême signifiait simplement immerger. Megkeresztelni, az egyszerűen csak annyit jelentett, hogy alámeríteni, bemeríteni. Quand un morceau de textile était plongé dans le amikor egy textildarab belemerült a színezékbe, és utána kivették onnan, a festékből, azt nevezték ők bemerítésnek. Tehát megkeresztelni azt jelenti, hogy alámeríteni, belemeríteni. János ott állt a Jordán hideg vizében, és megkeresztelte, bemerítette az embereket vízbe. C'est pourquoi beaucoup encore se disent qu'être chrétien, c'est relativement froid. Mais azért mondják azt sokan, hogy a keresztények azok elég hidegek. était en train de présenter quelqu'un d'autre qui baptiserait. Azonban keresztelő János valaki másra mutatott, aki majd bemerít, Jézusra. Azt mondja, hogy majd ő fog bemeríteni. János azt mondta, én vízben merítelek be titeket, de az a bemerítő, az a keresztelő, aki most jön, ő majd Szent Szellembe és tűzbe fog belemeríteni. Az egyik oldalon ott van János, aki vízbe merít be, a másik oldalon pedig ott van Jézus. Dans un torrent dans lequel coule du feu. Egy olyan folyóban áll, ami tűzzel folyik. És belemerít bennünket ebbe. Ez fog történni ma is, ezen a helyen is. Halleluja! À la teinturerie. Excusez-moi, tout à l'heure j'ai dit commerce, c'est teinturerie. Tehát most visszatérünk ahhoz a képhez, ahol a kelmefestő megfogta a kelmét, és belemerítette
a festékbe, teljesen belemerítette a festékbe, dann zog der Stoff die Farbe auf. Le tissu aspirait la teinture. és az az anyag magába szívta a festéket. Le tissu aspirait la couleur. Magába szívta az az anyag a festéket. És mikor kivették ezt az anyagot a festékből, akkor ugyanolyan színe volt annak a vászonnak is, mint a festéknek. Olyan volt az anyag is, mint a festék. Mert valahogy egyé vált a textília a festékkel. Ma délután. Átölel majd téged az Úr a karjával, belemerítsen abba a tűzzel folyó patakba, folyóba, nem csak az egyik lábadat, nem csak az egyik karodat, az egész lényedet. És amikor majd kiemel onnan, akkor benne voltál, belekerültél a tűzbe, és most a tűz van benned. Érezni fogod a tüzet. Hasonlítani fogsz a tűzhöz. Ugyanolyan lesz a hőmérsékleted, mint amilyen forró a tűz. Mi tűz lángjai vagyunk Jézusért. Angyalait szolgáivá teszi, szolgáit tűzlángjaivá. Tűzben égek, égek, égek. Halleluja. Ki az, aki égni akar? Lángolni akar. Áldott legyen az Úr neve. Olyan Istenünk van, aki tűz. Őt kell képviselnünk. Kann nicht von einem Kühlschrank repräsentiert werden. Un Dieu qui est du feu ne peut pas être représenté par un congélateur. Olyan Istent, aki tűz, őt nem képviselheti, nem mutathatja be egy mélyhűtő. Egy jégkocka nem tudja méltó módon képviselni ezt az Istent. Ez ma este tűzre fogsz gyulladni, lángot fogsz kapni, mert Isten szellemének az ereje fel fog gyújtani téged, lángra gyújt. Dicsőség az Úrnak. Te benne vagy a tűzben, és a tűz pedig benned van. Legyen áldott az Úr neve. Ámen. Halleluja. Azért prédikálok úgy, ahogy prédikálok. Nem tudok máshogy prédikálni. Ha nem tudnék így prédikálni, akkor inkább nem csinálnék semmit. Nem tudom, hogy lehet hidegen, távolságtartóan hirdetni az evangéliumot. Nous avons un Dieu de puissance et un Dieu duquel il est dit hatalmas Istenünk van. C'est lui notre Dieu. Halleluja. És azt mondja róla a Biblia, hogy az az Isten, aki tűzzel felel, az az igaz Isten. Halleluja. Je l'ai déjà raconté, mais je vous le raconte encore une fois. Ezt is már meséltem egyszer, de most újra elmesélem. Meine besten Freunde ermahnen mich und sagen, Reinhard, halt dich doch ein bisschen zurück, wenn du predigst. Ici en Allemagne, mes meilleurs amis parfois me disent, mais essaye quand même. Németországban a legjobb barátaim néha azt mondják, hogy kicsit fogd már vissza magad prédikálás közben. Et je leur dis, si tu savais, je me retiens déjà. Hát te neked fogalmad sincs arról, hogy már most is visszafogom magam. Halleluja! Halleluja! Halleluja!
Alléluia. Amen. Amen. Und Amen. dann sagen meine Freunde oft, Reinhard, warum schreist du so? Et souvent mes amis me disent, mais Reinhard, Barátaim gyakran pourquoi azt tu mondják, hurles comme ça? Reinhard, miért üvöltözöl On n'est így? pas sourd. Nem vagyunk süketek. Jó. Ich will euch ehrlich sagen, ich mag mich auf Video auch nicht selber gerne Je vais hören. vous dire, moi-même en vidéo, j'aime pas m'entendre. Hát megmondom őszintén, amikor videón nézem magam, én se szeretem magam hallgatni. Und ich muss euch ein Geständnis machen. Zweimal habe ich versucht, artig zu sein. Et je dois vous dire quelque chose. 2 fois, j'ai Hadd essayé mondjak d'être valamit. Kétszer megpróbáltam. convenable. Megpróbáltam tisztelettudóan, megfelelő módon beszélni. Hát így Beiden sikerült. Versammlungen waren eine Katastrophe. Les 2 réunions ont été une catastrophe. Rettenetes eredménye lett azoknak az összejöveteleknek. Alors je suis retourné vers le Seigneur. Was jetzt? Akkor visszafordultam az Úrhoz. Qu'est-ce qu'on fait? Der És Herr azt mondtam az sagte Úrnak, zu na mir, most mi Le Seigneur me legyen? dit, Az Úr pedig azt mondta, Reinhard, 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 keine Bange. pas de retenue. ne fogd Würde vissza magad. ist keine Frucht des Geistes. Würde, Dignity, dignity, dignity. l'intégrité est un fruit de l'esprit. A fedhetetlenség a Szent Szellem gyümölcse. Frucht des Geistes. Amen. Amen. Halleluja. Alléluia. Excusez-moi les Oh. Français, j'avais fait une petite pause. Ich möchte an meiner Würde nicht sterben. Kis szünetet Ich möchte tartottam a lieber franciában. hinausrufen in alle Welt, Jesus rette. Je ne voudrais pas mourir à cause de mon honneur, je préfère crier dans le monde, Jésus sauve. Amen. Azt akarom kiáltani a világnak, hogy Jézus megment. Encore quelque chose, Ah, ich hab noch Még valami. diesmal wird's klappen. cette fois-ci ça va marcher. Die sagen dann immer wieder und Most noch sikerülni einmal, fog. Ils me disent Reinhard, toujours encore et encore une fois. warum schreist du so? Újra és újra azt mondja Pourquoi tu nekem. cries comme ça? Újra és újra azt Meine mondják nekem, Antwort miért ist auch kiabálsz diese. így? Ma réponse est également celle-ci. Sagt, wenn ich És akkor azt sehe, szoktam wie erre der válaszolni. Teufel das deutsche Volk quält. Quand je vois comment le diable est en train de maltraiter le peuple allemand. Amikor látom, hogy kínozza az ördög a német népet, Perversionen und all dem Dreck, den die Hölle produziert. Notre jeunesse avec la saleté, le a fiatalok, péché et tout ce que l'enfer tisztátalanok, peut tele produire. vannak Wenn ich sehe, bűnnel, wie der és mennek a Satan pokolba ezek miatt. mein Volk quält, Quand je vois à quel point le Satan Akkor torture mon látom, peuple, hogy milyen rettenetesen kínozza a sátán a népemet, wie ein Kätzchen. alors je ne peux pas miauler comme un chat. akkor nem vagyok képes nyávogni, mint egy kismacska. Dann kann ich nicht gurren wie ein Täubchen. Et je ne peux pas roucouler comme une colombe. És arra se vagyok Ich képes, möchte hogy úgy brüllen burkoljak, mint egy wie galamb. ein Löwe. Je voudrais crier comme un lion. Úgy akarok üvölteni, mint egy oroszlán. Jésus sauve! Jézus megvált! Jésus sauve! Jézus megvált! Jésus sauve! Jézus megvált! Alléluia! Halleluja! Amen! Amen! Diese Feuerkonferenz wird nicht eine schöne Konferenz gewesen sein. Cette conférence de feu ne doit pas simplement avoir été une belle conférence. Aus diesen Ez a tűzről szóló konferencia ne legyen olyan a többi között, amit csak úgy kipipálunk. Männer und Frauen und Jungen und Mädchen marschieren, die die Flamme Gottes auf ihrem Häupten tragen. De ces portes sortiront des hommes et des femmes, des jeunes Ezek- gens et des jeunes filles qui auront sur eux cette flamme de feu. Erről a helyről ki fognak menni olyan fiatalok, férfiak és nők, akikben benne lesz a Szent Szellemnek a tüze. Amen. Amen. Halleluja. Alléluia. Halleluja. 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 Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Zu mir kam mal ein Mann, Un homme vint un jour vers moi der sagte, ich Egyszer bin odajött hozzám valaki, davor, einen Nervenzusammenbruch zu haben. et je suis en train d'avoir une dépression. azt mondta, hogy depressziós vagyok. Ich kann die Verantwortung meiner Gemeinde nicht mehr tragen. Je ne supporte plus la responsabilité de mon assemblée. Ich bin völlig Azt mondta, hogy nem bírom hordozni már a gyülekezetem felelősségét. Ki vagyok űrülve, teljesen száraz vagyok,
Kiszáradtam. Dachte ich, er muss ja eine sehr große Gemeinde haben. Je me suis dit, il doit avoir une église immense. Ich habe ihn gefragt, Arra gondoltam, biztos hatalmas gyülekezete lehet. Gottesdienst. Je lui ai dit, mais combien de personnes sont là lors du culte? Kérdeztem tőle, hogy hát Isten tiszteletenként hány ember gyűlik össze? És azt mondja, 50. 50. Mondtam, 50. Ausgebrannt. 50 qui t'ont vidé? 50 ember teljesen Ich hatte dann in dem Moment keine leszívott Antwort téged, leszívta az auf eine energiádat. Frage. Sur le moment, je n'avais pas de réponse à une question que je me posais. Wie kann jemand Abban a pillanatban nem tudtam der válaszolni, sein ganzes gondolkodtam Leben magamban. lang im Kühlschrank gelebt hat? Comment quelqu'un peut-il se dessécher alors qu'il a passé sa vie dans un frigo? Im Hogy Kühlschrank száradhat ki valaki úgy, brennt man hogy az egész nicht életét egy aus, sondern hűtőszekrényben friert töltötte? man aus. Dans le frigo, tu ne peux pas te dessécher. A hűtőszekrényben nem lehet kiszáradni, ott az ember meg szokott fagyni. J'aimerais dire à tous, sortez de vos frigos. Mindenkinek azt szeretném mondani, hogy gyertek ki a hűtőszekrényeitekből, hogy Jézus bele meríthessen a tűzbe. Teilhaftig werden der göttlichen Natur und die göttliche Natur ist Feuer. Et tu auras cette nature divine en toi et cette nature divine, c'est le feu. Benned lesz az isteni természet, ami nem más, mint tűz. Le feu rend nos réunions intéressantes. És érdekessé fogja tenni az összejöveteleket a Le tűz. feu les rend intéressantes. Érdekessé fogja tenni az összejöveteleket a tűz. Zu brennen an und deine Gemeinde wird sich in einem Jahr verdoppeln. Mon cher pasteur, commence à brûler sur ton estrade et dans un Kedves an, ton pásztor église sera testvérem, doublée. Halleluja. kezdj el égni fönt, ahol prédikálsz a szószéken, és egy év múlva meg fog duplázódni a gyülekezeted. Ich habe manches Mal Gemeinden besucht. J'ai visité souvent des églises. War Gyakran alles perfekt. látogattam el Tout était gyülekezetekbe. parfait. Komplett Minden tökéletes perfekt. volt. Parfaitement parfait. Tökéletesen tökéletes. Ich kam mir vor wie in einem Flugsimulator. J'avais l'impression d'être dans un Úgy éreztem simulateur de magam, vol. mint hogyha egy repülőgép szimulátorban ülnék. Wenn ein Pilot übt, Tu sais quand un pilote s'entraîne dans son simulateur. Tudod, amikor egy pilóta De manière gyakorlatozik à pouvoir, a faire szimulátorban, voler un Airbus. dann kommt er in einen Például egy Simulator. Airbust kell Der sieht aus wie vezetnie. ein richtiger Cockpit. On l'amène dans un simulateur qui ressemble à un vrai cockpit. akkor beleteszik egy olyan szimulátorba, ami hasonlít egy valódi vezetőfülkéhez. Tout est simulé. Minden szimulált. Die Geräusche, Les bruits, la manière de bouger. A zajok, az, ahogy mozog a repülőgép. der Student, er denkt, er fliegt in 30.000 Fuß Höhe. Celui qui apprend l'élève a l'impression d'être 30 000 pieds plus haut. Azt hiszi a pilóta, hogy 30 000 láb magasságban van a levegőben, Geschraubt. Et pourtant, il est fermement fixé à terre. Und pedig manche oda van Gemeinden, szögezve a földhöz. Et beaucoup d'assemblées die denken, Sok sie sind gyülekezet im 7. Himmel. pensent qu'ils sont dans le 7e Azt ciel. hiszi, hogy a 7. mennyországban Aber van, dabei sind sie unten festgehalten. Mais avec tout cela, ils sont malheureusement retenus vers de le bas. közben Möge sajnos Gott uns ott vannak, oda vannak ragadva a földhöz. virtuellen Christentum bewahren. Que Dieu nous protège de ce christianisme virtuel. Wir Óvjon meg, brauchen mentsen meg keinen Isten bennünket ettől a virtuális kereszténységtől. Simulateur. Die Menschen Nincs szükségünk szimulátorokra, sind verloren. Les hommes et les femmes autour de nous sont perdus. Geht hinaus hiszen körülöttünk in lévő alle emberek, a férfiak és a nők elveszettek. Menjetek el az egész világra, Prêchez la bonne nouvelle hirdessétek az örömhírt à toute créature. minden teremtménynek. Que quelqu'un dise Amen là-bas à gauche. Ki mond erre áment? Amen. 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 Halleluja. Alléluia. Halleluja! Gelobt sei der Name des Herrn. Que le nom du Seigneur soit béni. Ich sage euch noch Áldott legyen etwas. az Úr neve. Encore quelque Wir werden unser Még valamit szeretnék mondani. nie in den 4 Kirchenwänden für Jesus gewinnen. Nous ne gagnerons jamais notre peuple si nous restons dans les 4 murs de nos églises. Nie. Soha nem fogjuk jamais, megnyerni jamais. saját népünket, hogyha a gyülekezetünk 4 fala között maradunk. Soha. Sonst würden wir vielleicht die Fußball-Weltmeisterschaft in einem Eishockeystadion gewinnen. Sinon, nous gagnerons peut-être la Coupe du Monde en restant assis dans un stade.
Die Welt kommt nicht in unsere vier Wänden. Hogyha ott ülünk a stadionban, talán megnyerhetjük a világbajnokságot, de a világ nem fog bejönni a mi négy falunk közé. Si nous avions la pensée que nous allons gagner le monde dans nos quatre murs, hogyha úgy gondoljuk, hogy a négy fal között maradva is megnyerjük majd a világot, akkor megmondom nektek, hogy nem fog menni. Lorsqu'on veut pêcher du poisson, il ne faut pas jeter le filet dans la baignoire. Ha az ember halászni akar, akkor ne a fürdőkádba dobja, vesse ki a hálót. Fürdőkádban nincs hal. La seule chose que tu peux pêcher, c'est un bout de savon. Fürdőkádból csak egy darab szappan tudsz kihalászni. Hogyha halat akarsz fogni, akkor fogd meg a hálódat, és vesd ki az óceánba, dobd bele a folyókba, és akkor viszont halakat fogsz fogni. Jézus azt mondta, hogy menjetek el. Nem azt mondta, hogy menjetek be. Azt mondta, menjetek el, menjetek ki. Menjetek ki. Menjetek ki. Menjetek ki. Menjetek ki. Az egész világra. És hirdessétek az evangéliumot minden embernek. Ki mond erre áment? Halleluja. 100 évvel ezelőtt à Los Angeles se rassemblèrent 20 personnes. Los Angelesben 20 ember gyűlt össze. Et le Saint-Esprit descendit sur eux. Leszállt rájuk a Szent Szellem. 20 Menschen haben sich in 100 Jahren vermehrt auf 625 Millionen. Ces 20 personnes se sont en 100 ans multipliées en 625 millions de personnes. Das ist die neueste. 625 millióvá dagadt ez a 20 ember. Statistiques les plus récentes. A legutóbbi statisztikák ezt mutatják. 625 millió. Les 20 se sont multipliés en 625 millions de chrétiens pentecôtistes. 625 millió pünkösdi keresztény lett. Nous n'avons pas besoin de nous applaudir. De azért nem kell annyira tapsolnunk magunknak. Ezt nem azért mondom, másokon van rá, hogy ezt mondjam. Én azt a kérdést teszem fel önmagamnak, geisterfüllten Christen werden. Que peut-il sortir ou se produire avec 625 millions d'hommes et de femmes remplis du Saint-Esprit? Mi történhet akkor, hogyha 625 millió férfit és nőt tölt be a Szent Szellem? Si de 20 il a pu en reproduire autant, hogyha 20 emberből ennyire sok lett, combien plus il peut faire de 625 millions? Akkor mi történhet 625 millió emberrel? Milyen nagyon megszaporodhat? Si chaque personne n'amenait que 10 personnes à Jésus, le monde. Ha mindenki csak 10 embert vezetne Jézushoz, az egész világ megtérne. Aujourd'hui, Jésus va mettre son bras autour de toi. Ma Jézus átölel téged a karjával, és meg fog téged keresztelni tűzzel és Szent Szellemmel. Tu vas sortir autrement que tu as été plongé. Máshogy jössz majd ki, mint ahogy belettél merítve, mert lángolni fogsz. Lángolni fogsz. Si tu ne l'as pas encore remarqué, c'est que ton thermomètre est cassé. Halleluja! Halleluja! Lehet, hogy nem vetted észre, de közben összetört a hőmérőd. Halleluja! Jézus hív! Jézus hív! Jézus hív! Amen! Amen! Halleluja! Heute wird das Feuer fallen. Heute wird die Kraft kommen. Ma le fog szállni a tűz, Istennek az ereje fog jönni. Még egy dolgot hadd mondjak. Est-ce que ce que je vous dis vous intéresse et vous plaît? Est-ce que vous êtes bénis? Áldást kaptatok ebből, amit mondtam? Folgendes. Wir spüren nicht immer die Kraft, selbst wenn wir sie haben. Nous ne ressentons
pas toujours la puissance, même quand nous Nein, l'avons. wir spüren sie nicht immer. Nem mindig érezzük az erőt, még akkor sem, hogyha bennünk van. Nem mindig érezzük. Auch ich spüre sie nicht immer. Moi non plus, je ne la ressens pas toujours. Én se érzem mindig. Als ich eine Evangelisation in Kinshasa, nicht in Kinshasa, in Kisangani hatte, Alors que j'avais une évangélisation à Kisangani, vor Jahren, Amikor Kisingániban tartottunk evangelizációt több évvel ezelőtt, j'avais la malaria. akkor maláriás voltam. und ich stand da auf der Plattform und ich glühte wie eine elektrische Birne. Et j'étais là sur l'estrade Ott et álltam a je színpadon, brûlais comme une ampoule électrique. Das war die és falsche úgy Hitze. égtem, Ça, mint c'était egy la mauvaise chaleur. villanykörte, de ez rossz fajta forróság volt, mert lázas voltam. Mais j'ai prêché. Ennek ellenére prédikáltam. Spürte überhaupt nicht die Kraft Gottes. Je ne ressentais absolument pas la Mir war puissance de so Dieu. schlecht. Abszolút nem éreztem Istennek az erejét. Annyira rosszul J'étais éreztem magam. tellement mal. Und dann betete Annyira ich für die fájt Kranken mindenem. und wir sahen herrliche und mächtige Wunder und Et là, je Zeichen. commençais à prier pour les malades et nous avons vu des miracles extraordinaires. És akkor elkezdtem imádkozni a betegekért, és rendkívüli csodáknak lehettünk tanulni. Wir spüren nicht Számomra ez immer. Nous ne rendkívüli ressentons pas volt. toujours la puissance. Gott gibt Tehát uns nem érezzük mindig az erőt. keinen Riesenboiler voller Kraft. Dieu ne nous donne pas un grand réservoir rempli de force. Nein, Non, Isten nem egy wie nagy viel Wasser tartályt ad nekünk, ami tele van erővel. combien d'eau possède un robinet d'eau? A vízcsapban mennyi víz gar van? keins. Rien. Gar Sem keins. ennyi. Pas de réserve. Aber dreh ihn auf Nincsen. und es fließt. Mais ouvre-le Sem ennyi. et ça coule. Csak nyisd meg a vízcsapot, és Dreh akkor ihn folyni fog. auf und der fließt. Ouvre-le et l'eau Nyisd coule. meg, és folyik a víz. Glauben, im lass ich mich aufdrehen. Par la foi, je me laisse ouvrir. Nicht von Hitáltal Hysterie. engedem, hogy Isten megnyisson. Das ist das Entertainment der Welt. Hysterie. Hystérie. Ah, oui, pas d'hystérie. Das ist ein Ça. französisches Wort, dachte ich. Hysterie. Ah. Pas d'hystérie. Ça, c'est ce que le monde produit, de l'hystérie. Ja. A világ az hisztériát hoz létre, de ez nem Non, ça n'a rien à voir hisztéria. avec de l'hystérie. Semmi köze nincs ennek a hisztériához. Non, nous avons le bon article là. Jesus sagt, ihr werdet Kraft empfangen. Jésus a dit, vous recevrez Ihr werdet puissance. meine Zeugen Mert Jézus sein. azt Vous serez mondta, mes témoins. Und es hogy erschienen hatalmat, die erőt Teilgeborenen kaptok, és a von tanúim Feuer. lesztek. Et des langues de feu apparurent. Oh, És akkor Halleluja. megjelentek a tüzes lángnyelvek. Nein, wir Halleluja! spüren nicht immer die Kraft. Non, nous ne ressentons pas toujours la puissance. Aber sie ist da. Bár nem mindig érezzük az Und wir erőt, eignen akkor is ott sie van. uns an im Glauben. Et nous nous en saisissons par la foi. Im Glauben. És hitáltal tudjuk ezt megragadni, hitáltal. Dass Jesus hier bei mir ist, gerade jetzt. Je crois que Jésus est près de moi maintenant. Und ich weiß, Hiszem dass, azt, weil hogy er Jézus hier most ist, itt áll alles mellettem. möglich ist durch ihn. Et je sais que parce qu'il est là, tout est possible par lui. Amen. És azt is tudom, hogy mivel ő itt van, ezért ő általa minden lehetséges. Hier einen Millionär. À quoi reconnaît-on un millionnaire? Miről lehet felismerni egy Quand tu es sur la route, milliómost? Da vor dir geht ein dicker Mann. et là passe un homme, un homme qui est gros. Dicker Mann. Oui, Ah. un gros. Úton vagy, vezetsz, és Das ist ein látsz egy Millionär. kövér embert. Ça, c'est un millionnaire. Du gehst hinter ihm. Tu Az le suis. a milliómos. Woran erkennst du, Már dass is der mész dicke utána? Mann vor dir ein Millionär ist? À quoi tu reconnu que le gros qui est devant toi, c'est un millionnaire? Miről ismerted fel, hogy az a kövér ember ott előtted egy milliómos? Weil wenn er geht, 500-Euro-Scheine aus seinen Taschen fallen. Est-ce que tu le reconnais parce que lorsqu'il marche, Arról des billets de ismerted 500 fel? euros tombent? Hogy amikor megy, miközben sétál, 500 eurósok hullanak ki a zsebéből? Az ilyen ember után én is szívesen sétálnék, de nem erről van Non, szó. non, le millionnaire n'est pas aussi bête que Er ça. mag nur 20 Euro Nem erről lehet felismerni, für die Straßenbahn. En général, il n'a que 20 euros dans la poche. hiszen általában maximum 20 euró van a zsebében. Mais Wenn er will, s'il veut, braucht er nur De ha sein akarja, kleines Scheckbuch zu ziehen il n'a que besoin de sortir son petit chéquier und kann kiveszi a mir kis einen csekkfizetét, Scheck für 1 Million Euro ausschreiben. et me faire un chèque de 1 million d'euros. Es kommt nur és aus seiner kitölt egy csekket Kopfkasse. 1 millió euróról. Ça ne sort que de sa caisse. Er ist ja Millionär. Il est És millionnaire. kasszából egyszerűen csak ki tudja venni ezt a pénzt. Azért, mert milliómos. Ainsi
avec la puissance de Dieu. Wenn wir Így működik Istennek az ereje seines is. Feuers und Träger seiner Kraft sind, heißt nicht, dass wo wir hingeben, die Salbung herabtrifft. Si nous sommes porteurs de feu et d'onction, cela ne signifie pas que là où on va, l'onction touche. Nein, nein. Non. Ha az, hogy tele vagyunk tűzzel, az nem azt jelenti, hogy ahova csak megyünk, ott már is megjelenik a kenet, Jesus. Dans le nom de Jézus. hanem azt jelenti, hogy Jézus nevében Et les démons fuient. szólunk, és menekülnek a Les démonok, malades sont guéris. és meggyógyulnak a betegek, Et les chaînes sont brisées. és széttörnek a láncok, Les prisons s'ouvrent. kinyílnak a Les börtönajtók, gens se convertissent. Sage mal ein megtérnek a Halleluja. bűnösök. Alléluia. Ki tud erre azt mondani, hogy halleluja? Wir wollen uns nicht bluffen lassen, Nous ne voulons pas nous laisser tromper. weil wir Nem akarjuk, hogy nicht die becsapjanak Kraft bennünket, spüren. Parce que nous ne ressentons pas la puissance. Es ist nicht azért, mert nem Gefühl, érezzük az erőt, es ist Glaube. Cela ne dépend pas de ce qu'on ressent, cela dépend de la foi. Amen. nem az a lényeg, hogy mit érzünk, itt a hit a lényeg. Am Pfingsttage, Le jour de la Pentecôte. Pünkösd napján, ein Vers in Apostelgeschichte 2. J'aime beaucoup le 3e verset du chapitre 2 des Actes des Apôtres. nagyon szeretem az Abcsel második fejezetének harmadik versét, Et il est écrit là, et des langues de feu apparurent. mert abban az van az áll, hogy lángnyelvek jelentek meg. Einen jeglichen unter ihnen. Et chaque langue de feu descendit sur chaque personne qui était És mindannyiukra rászálltak ezek a lángnyelvek. fantastique. Ez fantasztikus lehetett. Die Feuerzunge, die auf dem Kopf landete, La langue de feu qui atterrissait sur la tête verband sich A mit lángnyelvek der leszálltak az emberek fejére. s'unissait avec la langue. Und És sie ezek fingen egyesültek an, in az neuen emberek Sprachen nyelvével, zu reden. Et ils se mirent à parler dans d'autres langues. és elkezdtek más nyelveken szólni. Setzte die Zunge aus Fleisch in Gang. La langue de feu mit en route la langue de la chair. Halleluja. Alléluia. Wenn das A lángnyelv a fizikai nyelvet Quand cela se produit, Amen. tűzbe hozta. És amikor ez történik, akkor jön az ébredés. Erre tudtok áment mondani? le feu tombera aujourd'hui. Du wirst Ma le fog erfüllt szállni a werden tűz. und du wirst lernen, wie man damit umgeht. Tu seras rempli et tu apprendras comment, eh bien, l'on fonctionne quand on est rempli. Halleluja. Be fog tölteni téged ez a tűz, és majd rájössz, hogy is működik az ember, amikor tűzzel van tele. Halleluja! Alléluia. Jemand sagte mal zu mir, Quelqu'un me disait un jour, Reinhard, warum Valaki gebraucht egyszer Gott azt dich mondta nekem, und warum gebraucht er nicht mich? pourquoi Dieu t'utilise-t-il, toi, et ne m'utilise-t-il pas moi? Isten miért használ téged, és miért nem használ C'est une engem? question dangereuse. Ez veszélyes kérdés. Aber ich habe mit einem Bild geantwortet. Mais j'ai répondu avec une image. Ich hab Azonban gesagt, válaszoltam, stell dir egy einmal képpel vor, válaszoltam du erre. hast 2 Öfen in deinem Haus. Je lui ai dit, imagine que Azt tu as mondtam 2 neki. fourneaux dans ta maison. Einer Képzeld el, ist hogy van 2 kemence a der andere házadban. ist heiß und du möchtest dir gerne eine Tasse Kaffee machen. Welchen von diesen Öfen würdest du gebrauchen? L'un est froid et l'autre est chaud. Tu Az voudrais, egyik tu veux hideg, te a faire másik une tasse de forró. café. Lequel utiliseras-tu? Csinálni akarsz egy csésze kávét, melyiket fogod használni? So einfach ist das. C'est aussi simple que cela. Ennyire Wenn du egyszerű a das dolog. die Flamme trägst und heiß bist, Si tu portes la flamme et tu es bouillant, wirst du Ha nie benned van a Gott láng, bitten müssen, és dich lángolsz, zu gebrauchen. tu vas jamais avoir besoin d'implorer Dieu de t'utiliser. So wie Soha nem du kell majd brauchbar könyörögnöd bist, Istenhez azért, hogy használjon gebraucht téged. er dich automatisch. Car dès que tu es utilisable, il t'utilise automatiquement. Mert Halleluja! ahogy használhatóvá válsz, Isten automatikusan használni fog téged. Oh, Halleluja! Oh, Halleluja. In Halleluja. Jesu Namen, keiner soll hier diese Messerhalle ohne die Flamme verlassen. Dans le nom de Jésus, personne ne doit Jézus quitter ce nevében. lieu sans la flamme. Amen. Senki ne menjen el erről a helyről tűz nélkül. Wer von euch möchte meine Salbung haben? Qui d'entre vous voudrait mon onction?
Ki szeretné az én kenetemet? Tut mal eure Hände runter. Descendez voir vos mains. Ich muss euch ganz schnell noch was erzählen. Il faut que je vous raconte encore quelque chose. Überall, wo ich in der Na Welt még vegyétek le a kezeteket, még valamit szeretnék mesélni. Akárhova megyek a világban, Qu'importe le continent, partout. mindegy melyik földrészre, Viennent vers moi et me disent, leg doch bitte deine Hände az auf emberek mich, oda ich jönnek möchte hozzám, deines és halten. azt mondják, mets s'il te plaît ta main sur nous, je voudrais légy ton szíves, onction. Ich sag, tedd rám a kezedet, én is azt a kenetet szeretném, ami benned van, működik. Mais tu es fou? denkst Hát, du, ich megbolondultál, azt bin mondom deine nekik. Salbung und ich gehe nach Hause ohne? Crois-tu que je vais te donner mon onction et je rentre vide à la maison? Ich Azt hiszed, hogy majd odadom a kenetemet, én meg üresen térek haza? so lieb. Je t'aime beaucoup, mais quand même pas autant. Die Wahrheit Nagyon szeretlek, de ennyire azért nem. La vérité, c'est la suivante. deine Az igazság a Fülle következő. darf nicht von der Fülle eines anderen Menschen kommen. Ta plénitude ne doit pas venir d'un autre homme. A te teljességednek nem egy másik emberből kell Eines fakadnia. anderen Menschen erben oder bekommen solltest, Si tu devais hériter la flamme d'un autre, dann bist Hogyha egy du másik eine embernek a Kopie tüzét kéne, hogy dieses örököld, alors tu ne serais qu'une copie de cette personne. akkor csak annak az embernek a másolata lennél. mit Kopien. Depuis quand Dieu travaille-t-il avec des copies? Gott hat Mióta keine dolgozik Isten Kopiermaschine másolatokkal? made in Japan. Dieu n'a pas de photocopieuse made au Japon. Istennek nincsenek fénymásoló gépei, amikre az lenne ráírva, hogy Japánban készült Made in Japan. Il ne travaille qu'avec des originaux. Isten kizárólag eredeti emberekkel dolgozik, eredeti Du bist dolgokkal. so original, dass dir speziell deinen eigenen Fingerabdruck gegeben hat, unverwechselbar. Tu es tellement original qu'il a mis son empreinte Isten sur toi et que l'on ne peut te annyira confondre avec eredeti, personne d'autre. hogy az új lenyomatát rád helyezte, és senki mással nem lehet összekeverni téged. És amikor ma lejön a tűz, Et ta flamme porte ton nom. akkor az a láng, ami rád száll, a te nevedet C'est individuel hordozza, et benne van a te original. neved. Ez egyéni és eredeti. Personen und Flammen. Du kriegst deine, der andere kriegt seine und ich hab meine. Il n'y aura pas de confusion entre les flammes et les personnes. Tu recevras la tienne et moi je recevrai et moi j'ai la mienne. Amen. Amen. Nekem is megvan a saját tüzem, és te is meg fogod kapni a sajátodat. Dann würdest du der unglücklichste Mensch sein, weil sie zu dir nicht passt. Si tu recevais ma flamme, tu deviendrais l'être humain le plus malheureux parce qu'elle ne te correspond pas. Meine ist für Ha az én mich tüzemet kapnád meg, te lennél a legszerencsétlenebb ember, mert nem illik hozzád. für dich handgemacht von Jesus. Ma flamme a été taillée à la main pour moi. Ta flamme a été taillée à la main de Jésus pour toi. Hiszen Jézus Krisztus saját kezével alakította azt a lángot, amit személyesen neked és nekem ad oda. Sondern damit Jesus dir deine gibt. Je t'imposerai quand même les mains, mais pas pour te communiquer ma flamme, mais pour que Jésus te donne ta flamme. Sage mal Rád fogom tenni ennek ellenére is a kezemet, de nem azért, hogy az én lángom, a tüzemet adjam át neked, hanem azt a tüzet, amit Jézus neked készített. Alléluia. Halleluja! Amen. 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 Ich kann kaum warten. J'ai du mal à attendre. Die Kraft Gottes wird dir Alig explodieren. bírom már a La puissance de várakozást. Dieu va là se manifester. In Meg Jesu fog, Namen. meg fog jelenni Istennek a hatalma Möge Jézus hier nevében. eine Geburtsstätte werden für Welterweckung in allen Völkern. In Jesu Namen. Que cela devienne ici une maternité pour l'évangélisation dans le monde entier. Amen. És az egész világ evangelizációjára legyen ez egy eszköz. Ich weiß, wovon Én ich tudom, miről Je beszélek. sais de quoi je parle. Tudom pontosan, hogy miről beszélek. habe schon öfters erzählt. Je l'ai déjà raconté souvent. Mein Vater war Pastor. Sokszor elmondtam már ezt a történetet. Az apám pásztor volt. Jesus berief mich, als ich 10 Jahre alt war. Le Seigneur m'avait appelé alors que j'avais 10 ans. Engem 10 éves koromban elhívott Ich az hörte Úr. die Stimme des Heiligen Geistes in meinem Herzen. Wenn du groß bist, wirst du das Evangelium in Afrika verkündigen. J'entendais la voix du Saint-Esprit dans mon cœur me dire Hallottam que a tu seras szívemben grand, tu annonceras l'évangile en Afrique. Szent Szellem hangját, aki azt mondta, hogy ha felnősz, az evangéliumot fogod hirdetni Afrikában. Hab ihn
umfasst und ich sage, Papa, Gott hat zu mir gesprochen. J'étais tellement bouleversé que je suis allé vers mon père. Je l'ai Annyira megérintett, autour de la taille et je lui ai dit, Papa, Dieu m'a oda mentem az parlé. apámhoz, átöleltem a derekát, és azt mondtam, hogy apa, szólt hozzám Isten. Was hat Gott gesagt? Que t'a-t-il dit? És erre azt kérdeztem, mit mondott Wenn ich neked? groß bin, werde ich das Evangelium in Afrika verkündigen. Papa, il m'a dit, quand je serai Apa, grand, azt mondta, hogy amikor j'annoncerai megnövök, en Afrique. akkor Afrikában fogom hirdetni az evangéliumot. Reinhard, Az apám meg azt mondta, dein Reinhard. ältester Bruder wird mein Nachfolger. Reinhard, ton frère aîné, est lui appelé à être mon successeur. Dafür Az habe ich idősebb Gott schon testvéred kapta azt az elhívást, hogy az én utódom legyen. Remercié Dieu des milliers de fois. Ezért már több ezerszer hálát adtam Istennek. Il ne m'a pas laissé là, mais il m'a envoyé en Afrique. Hogy engem nem hagyott itt, hanem Afrikába küldött. Legyen áldott az Úr neve. J'aimerais le dire pour l'encouragement de chacun. Szeretnék ezzel bátorítani Ne te mindenkit. laisse pas décourager. Ne engedd, hogy elbátortalanítsanak. Maradj meg szilárdan, L'heure et le jour vient. mert el fog jönni majd az a nap, és az az óra, Prophetie zur Prophetie. Heute gehe ich von Erfüllung zu Erfüllung zu Erfüllung zu Erfüllung. Lorsque j'étais jeune, j'allais de prophétie en prophétie. Aujourd'hui, je vais d'accomplissement en accomplissement. fiatalkoromban kaptam egyik proféciát a másik után, most teljesednek be a proféciák az életemben. Et ta prophétie, Dieu l'accomplira si tu sors. Tu etwas. És a te proféciádat is be fogja tölteni, teljesíteni Isten, hogyha kilépsz. Dieu fera quelque chose avec toi. Tegyél valamit, csinálj valamit, és Isten is fog tenni veled valamit. Für dir. En Isaïe, il est dit, Seigneur, je veux t'aider. Ézsaiás azt mondja, Uram, segíteni Wenn szeretnék einer neked. nichts tut, braucht er keine Hilfe. Si quelqu'un ne fait rien, il n'a pas besoin d'aide. Ha valaki nem csinál semmit, annak nincs szüksége Gottes segítségre. Hilfe, um nichts zu tun. Quelqu'un ici est-il en train de penser qu'il a besoin de l'aide de Dieu pour ne rien faire? Van itt a teremben olyan ember, aki úgy gondolkodik, hogy Isten segítségére van szüksége ahhoz, hogy ne csináljon semmit. Celui qui ne fait rien n'a pas besoin d'aide. Aki nem csinál semmit, annak nincs szüksége segítségre. Und tu was für Gott und seine Hilfe ist da. Mais lève-toi, fais quelque chose pour lui et son aide sera là. Kelj fel, tegyél valamit érte, és segíteni fog neked. Valamit csinálj, kezd el, kezd el, Hilfe ist da. Et son aide sera là. Der Heilige és Geist akkor ist segíteni da. is Le fog. Saint-Esprit est là. Jesus ist A da. Szent Szellem is Jésus itt est lesz. là. Tu etwas. Jézus is itt Fais van. quelque chose. Tu etwas. Csinálj Quelque valamit. chose. Tegyél Dans le valamit. nom de Jézus. Jézus nevében. J'arrive à ma conclusion. Dann möchte ich Tehát allen die ez az Hände üzenetnek a Et je voudrais konklúziója, alors- végkövetkeztetése, die das wünschen. és aztán majd kézrátétellel fogok imádkozni azokért, akik ezt kérik. Du hast Möglichkeiten in Gott. Tu as de l'importance aux yeux de Dieu. Möglichkeiten. Fontos vagy Isten szemében, Pardon, tu as des possibilités en Dieu. illetve vannak lehetőségeid Afrika Istenben. habe ich gerne, wenn Leute uns besuchen kommen aus Europa oder Amerika oder egal, auch aus Asien. Quand je suis en Afrique, j'aime lorsque les gens viennent nous visiter d'Europe ou des États-Unis. Amikor Afrikában d'Asie. vagyok, örülök, amikor oda jönnek, meglátogatnak emberek Európából, az Egyesült Államokból, vagy Autant que possible, je Ázsiából. les invite à s'asseoir avec moi sur l'estrade pour qu'ils voient les choses. Amennyire csak lehetőségem van, felültetem őket a színpadra, hogy ők is lássák, hogy mi J'avais un történik. jour un jeune Américain, Während ich És predigte, egy nap jött egy fiatal amerikai, und Peter miközben Vandenberg prédikáltam, stand neben ihm. et Peter Vandenberg était à côté de lui. Der junge Amerikaner Peter sagte, Vandenberg ott ült Le jeune mellette, Américain dira, a fiatal amerikai, was meinst fiatal du, ember warum azt kommen mondta, all diese Menschen, um Reinhard zuzuhören? dis-moi, qu'en penses-tu? Pourquoi toutes ces personnes viennent-elles pour écouter Reinhard? és kérdezte ez a fiatal ember, hogy szerinted miért jön el ennyi ember, hogy meghallgassa Reinhardot? Je lui ai dit humblement, Ich versuche schon seit 30 Jahren selber auf diese Frage eine Antwort zu finden. j'essaie déjà depuis 30 ans de me trouver une réponse moi-même à cette question. Erre én azt mondtam, hogy hát erre a kérdésre én is 30 éve keresem a választ. Mais ce genre d'hommes et de femmes, je ne les invite pas. Damit sie Viszont hát nem arról van szó, hogy én személyesen meghívom ezeket a férfiakat és oder sehen, was für ein nőket, és azért hívom őket ide, hogy engem csodáljanak, Pour qu'ils considèrent quel merveilleux évangéliste je suis. alles Unsinn. és azért, hogy azt gondolják, hogy milyen csodálatos evangélista is vagyok. Ennek semmi értelme nem lenne. Und ihre eigenen Möglichkeiten in Gott sehen.
Je voudrais qu'ils soient là pour voir quelles sont leurs propres possibilités en Dieu. Én azt szeretném, hogy azt lássák meg, hogy mik a saját lehetőségeik Istenben. Azt szeretném, hogy mindenki azt mondhassa magában, hogy ha Isten Reinhard Bonkét tudta használni, akkor engem 10-szer annyira tud használni. Dieu ne t'utilisera pas si c'est pour rester plus longtemps assis dans ton fauteuil. Isten nem fog használni téged, ha továbbra is csak ott ülsz a fotelban. Kelj fel! És cselekedj Jézusért! És akkor majd használni fog téged az Úr. Akkor használni fog téged Isten. És Isten használni fog téged. Halleluja! Legyen áldott az Úr neve. Menschen für Jesus gewinnen. Certains pensent qu'au travers de prédications très intellectuelles, ils pourront gagner des âmes à Jésus. Van, aki azt gondolja, hogy intellektuális prédikációkkal lelkeket tud majd megnyerni Jézusnak. Évekkel ezelőtt a pünkösdi mozgalomnak semmiféle képzettsége nem volt. Azok az emberek, azok képzetlenek voltak. Azonban egy emelettel följebb mindegyikükön ott volt a lángnyelv. Tehát ott a fejükben nem volt túl sok, viszont fölöttük egy csodálatos láng volt. Én nem ellenzem azt, hogy valaki képzett legyen. Mert nem előny az, hogyha valaki buta, idióta. Tanulj annyit, amennyit csak tudsz, wenn es zu dem ewigen und herrlichen und heißen Evangelium von Jesus Christus kommt. Mais notre intelligence ne suffit pas lorsqu'il s'agit de cet évangile glorieux et merveilleux qui nous vient de Christ. Az értelmünk nem elegendő akkor, amikor Jézus Krisztus dicsőséges, csodálatos evangéliumáról van szó. Hálásak vagyunk azokért, akiket kiképeztünk a gyülekezeteinkben. Sind diejenigen, die im leeren Grab Jesu sich ständig die Leichentücher angucken. Mais parfois je me dis que ces gens formés, ces intellectuels sont ceux qui dans le tombeau de Jésus regardent toujours encore ses vêtements. Néha az jut eszembe, hogy ezek a jól képzett emberek azok, akik még mindig Jézusnak a ruháit nézegetik a sírban, analizálnak, téziseket állítanak fel, írnak, rengeteg könyvet teleírnak, rengeteg oldalt. És akkor kidolgoznak egy újabb elméletet, mert megint találtak még egy kis foltocskát. És azt hiszik, hogy az üres sírról szóló vitatkozással meg tudják győzni a világot. Annyira szeretik a saját ismereteiket, és még azt sem veszik észre, hogy a tűz nem az üres sírra jött le, À tous les académiciens, toutes les personnes qui ont été formées, je leur dis c'est bien, mais ce serait dommage de faire ton travail sans la flamme. Azt mondom azoknak, akik jól képzettek és akadémikusok, hogy nagyszerű a tanulás, csak éppen a tűz nélkül semmit sem ér. Olyan embereket szeretnénk képezni, akikben tűz van. Meg olyanokat is szeretnénk látni, akik nem képzettek, de rajtuk van a tűz. Azért, hogy megmenekülhessen Németország és Franciaország is. Halleluja, amen. Ez a 30. születésnapunk. És most itt van Jézus. Tökéletesen biztos vagyok ebben. Néhány perc múlva gyorsan mindenkinek a fejére teszem majd a kezemet, és le fog hullani, le fog szállni a tűz. Jézus itt van, átölel téged a karjaival, és bele fog meríteni téged tűzzel folyó patakba, folyamba.
Die Feuermänner Gottes. Les hommes de Dieu remplis de feu. És akkor előállnak majd Isten emberei, férfiak és nők, akik tele vannak tűzzel. Aber was wir haben, das gibt Nincs aranyunk és ezüstünk, Jesu Namen. de amink van, azt odaadjuk neked Jézus nevében. Ne vous avancez pas Ich encore. werde niemand vergessen. Még ne gyertek Ich werde előre. niemand Je vergessen. n'oublierai personne, je Ich n'oublierai bleibe hier, personne. bis Senkit ich sem den fogok Letzten kifelejteni. die Hände aufgelegt habe. Das ist mein Versprechen. Je reste là jusque j'ai imposé les mains au dernier, je le promets. Blockiert bitte Megígérem, hogy nicht die mindaddig itt maradok, Gänge. amíg az utolsó emberre is rá nem tettem a kezemet. Die Gänge, die brauchen wir. Que les allées ne soient pas obstruées, nous en avons besoin. Halleluja. Az átjárókat ne zárjátok el, mert azokra szükségünk lesz. Wer von euch möchte hineingetaucht werden? Qui voudrait être plongé, Diesen baptisé? Feuerstrom. Ki szeretne belemerülni Levez-vous voir. a tüzes patakba, álljatok fel, hadd lássam, akik szeretnék ezt. Jesus einen gewaltigen Lobpreis zum Himmel schicken. J'aimerais que nous lui adressions une louange puissante. Lass einmal los, lass einmal Hatalmas los. dicséretet adjunk most a mi Úrunknak. Wir preisen dich, Herr Jesus. Dicsérünk téged, dicsérünk téged. C'est le jour de ta puissance. Dies ist der Ez a Tag te erőd napja. C'est le jour de ta puissance. Ez a te hatalmad napja. deiner Macht. C'est le jour de ta puissance. Ez a te erőd napja. Tag des Heils. C'est le jour du salut. Dies ist der Ez az Tag üdvösség des napja. Feuers des Heiligen C'est le Geistes. jour de l'Esprit Saint de feu. Heute wirst du Ez a Männer Szent und Szellemnek és a Frauen in tűznek a Gang napja. setzen, die kein Teufel mehr stoppen kann. Aujourd'hui, tu mettras des hommes et des femmes en route qu'aucun démon ne pourra plus arrêter. Wir sind Ma unaufhaltsam. sínre fogsz tenni embereket, hogy meginduljanak, és végül senki sem tudja őket megállítani. Tenu dans le nom de Jésus. Im Namen. Senki nem tarthat minket vissza Jézus Krisztus nevében. Amen. Amen. Ámen. Seid ihr jetzt bereit? Êtes-vous prêts? Készen álltok-e? Ich möchte, dass Siegfried kommt und sagt, wie der Ablauf ist. Das muss aber so sein, dass wir die Gänge frei haben, sonst geht das nicht. Sonst blockieren Les wir allées uns doivent selbst. être libres, autrement on ne peut pas fonctionner, s'il vous plaît. Az átjárókat, Libérez azokat les legyetek, allées ici, parce qu'on a legyenek besoin szívesek de szabadon fonctionner hagyni, ainsi. Il faut se libérer mert ici. Okay, wir werden azokra kein szükségünk lesz az átjárókra. Nous allons oublier personne. Es geht ganz einfach. Senkit Ich nem möchte doch fogunk die, die im kifelejteni. Gang stehen, ganz kurz bitten, auf ihre Plätze zu gehen. Alors encore une fois, j'aimerais demander ceux qui sont dans les allées, retournez sur votre place, s'il vous plaît. Akik most az átjárókon vannak, arra kérünk titeket, hogy menjetek a Nous helyetekre. allons ici, le service, ils font 2 couloirs. Und wir werden von ganz Tehát a szolgálatban itt lesz meine két Seite rechts, eure Seite folyosó. links beginnen. Et nous allons commencer tout derrière, ici, à mon côté gauche, de vous à... Itt bal oldalt hátul fogjuk Ich kezdeni. sage kurz, wie es funktioniert. Horcht mir bitte jetzt zu. Alors, écoutez bien, je vais vous expliquer comment nous allons fonctionner. Ich möchte Elmondom, hogy mit fogunk euch in der csinálni. ganz Figyeljetek. hinteren Ecke bitten, in La diesen derrière. Gang außen nach vorne zu kommen. Tout derrière, je vous demande, venez d'ici devant. Immer aus den Reihen Akik hátul vagytok, arra herauszugehen. kérünk, hogy gyertek előre. Vous allez vers Zügig devant. aus den Reihen nach Tehát akik vorne hátul gehen vannak, jöjjenek előre. und Reihe um Reihe nach vorne zu leeren. Et dans une allée, dans une Wenn ihr, rangée, vous venez ici devant. wenn ihr hier vorbeigekommen Hát egy seid, sorba Reinhard, ide gyertek Quand vous előre. êtes passé ici à côté de Reinhard, dann werdet ihr den Gang Akkor itt zurückgehen, lesztek Reinhardt vous allez mellett, retourner de l'autre côté. hinten lang akkor a gehen másik oldalon majd menjetek und vissza. wieder euren Platz Sur einnehmen. votre place, sur cette Visszamen, allée derrière. menjetek majd a másik folyosón hátra a Kommt der helyetekre. nächste Block. Et quand la partie extérieure a fait cette, je sais pas, Auch le wieder von deuxième bloc commence. Die Reihen von hinten nach in den Gang leeren, Aussi, alors il faut libérer les allées de nouveau, c'est important. nach vorne zu kommen. Et vous allez
venir vers devant. und von hinten die Gänge wieder aufzufüllen. Et vous allez faire le tour quand vous êtes passé pour reprendre votre place depuis derrière. Und so werden wir einen A lényeg az, hogy ilyen körbe kell menni, és mindig legyen a két folyosó szabadon hagyva. L'un après l'autre. Okay, alle diese És akkor így mindenki kaphat szolgálatot egymás után. Tous ceux qui sont debout là derrière, là à Akik ma ott állnak gauche, s'il vous hátul, möchte ich bal euch bitten, oldalt, eure Plätze aufzusuchen. Je vous demande s'il vous plaît de reprendre votre place. Denn wenn wir nachher arra an kérek diese Seite kommen, mindenkit, dann kann hogy dort arról a részről foglaljon helyet, Quand les gens vont passer, personne ne pourrait continuer sa route pour retrouver sa place. mert amikor az emberek majd arra felé szeretnének visszamenni a helyükre, nem fognak tudni, hogyha ott maradtok. Tout en haut, on vous oubliera pas. Ich möchte euch bitten, És akik zügig ott zu vagytok laufen, hátul, fönt ültök, rólatok sem fogunk nicht megfedetkezni. stehen zu bleiben. Et de ne pas s'arrêter. Arra Okay? kérlek, hogy gyorsan gyertek le, megállás nélkül. Jó lesz így? Voilà, Von c'est hinten parfait. nach vorne, so Et puis richtig derrière, deutsche vous Ordnung. allez l'ordre allemand. On vous regarde les Français. Darf ich das Lobpreisteam bitten, nach vorne Tehát zu ilyen kommen? németes Demandez la musique de venir ici en haut. rendben csináljuk, franciákra is figyelünk azért. Ich möchte euch bitten, mit einem bereiten Herzen hier vorne zu Et je stehen. vous demande de venir avec un cœur préparé. Das hier ist keine Show. Ce n'est pas un show. Es ist die Verbindung mit dem Heiligen Nous Geist. voulons nous Halleluja. connecter avec le Saint-Esprit. Nem sóról van itt szó, hanem azt szeretnénk, hogy a Szent Szellemmel Ich kerüljetek möchte es kapcsolatba. wegnehmen. Auch die Ordner und die Seelsorger und die Musiker, es wird keiner vergessen. Nous allons oublier personne, même ceux qui font le service d'ordre Alléluia. et ceux qui font la musique. Nous n'oublions personne. Senkit nem fogunk kifelejteni, sem a zenészeket, sem azokat, akik a rendre felügyelnek. Halleluja. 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 Preis dem Herrn. Il est où là? Ihr seht ja, wenn ich was sage, wegen Anweisung, geht einfach C'est ihr toi. C'est lui qui parle. Die Letzten werden die Ersten sein. Les derniers seront les premiers. Utolsókból lesznek az elsők. Bei Jesus gibt es keine Letzten. Près de Jésus, il n'y a pas de dernier. Jeder ist ein Erster. Jézusnál nincs Chacun est le utolsó. premier. Mindenki első. Amen. Ámen. Ich möchte noch etwas sagen. Je voudrais encore dire quelque chose. Der Még Heilige valamit szeretnék Geist mondani. ist auch ein heilender Geist. Le Saint-Esprit est également un esprit qui guérit. A Szent Szellem Der Heilige Geist gyógyító fällt, szellem Quand is. le Saint-Esprit descend, És mikor leszáll a Szent Szellem, möglich. tous les miracles sont possibles. Vertraut minden dem csoda Herrn. Fais lehetséges. confiance à Dieu. Ich Bízzál glaube, dass Istenben. heute nicht nur die Flamme auf Häuptern landet, Je ne crois pas que seulement la flamme descende sur vous, sondern es Azt hiszem, hogy nem csupán a láng fog leszállni rátok, gelöst werden. mais des milliers de problèmes visibles seront résolus. hanem több ezernyi látható probléma megoldást Feu de Dieu nyer. vient, Amikor Isten tüze jön, tombe. Dann bist auch Ich- deine Schulden los. lehull, Alors tu es ránk libéré esik, également de tes fautes. Wenn das akkor még a Feuer hibáitól is Gottes fällt, megszabadít. Quand le feu de Dieu tombe, sind auch deine Eheprobleme gelöst. tes problèmes de couple sont résolus. Akkor még a házastársi problémák is megoldódnak. Et tes enfants se tourneront vers Jézus. És gyermekek is Jézushoz fognak fordulni. Von Gott. Attends-toi un miracle venant de Dieu. Ich stehe Várj hier rá, in hogy Jesu Isten Namen. csodát Je tegyen suis veled. là debout dans le nom de Jésus. Ich tue das, was Itt ein állok Mensch most tun Jézus Krisztus Je nevében. fais ce qu'un homme peut faire. kann. Ich lege meine Hände Megteszem auf azt, euch, Je amire mets egy mes ember mains sur képes. vous. Rátok teszem a kezemet, wird das Wunder tun. Mais Jésus fera le miracle. Du wirst azonban heiß, Jézus fogja megtenni a csodát. heiß nach Hause Lángra fogsz gehen gyulladni. Bouillant quand tu rentreras chez toi. und von dort Lángolni aus fogsz, úgy fogsz hazamenni. Et de là-bas, dans le monde entier. Herr Jesus, És onnan ich pedig danke elmész az dir. egész Je te világra. remercie. Du Uram, hálát adok erfüllst neked. dein Wort. Tu accomplis ta parole. Te beteljesíted az igédet. Wir werden Gesichter sehen. Les jeunes gens auront des visions. Söhne und A fiataloknak látomásaik lesznek, Ils prophétiseront. Les fils. és profétálni fognak. Träume haben. Les vieillards auront des songes. A vének álmokat álmodnak. Geboren werden. Des évangélistes pour le monde vont naître aujourd'hui. Pastoren Ma werden evangélisták geboren. fognak születni, akik kimennek a világba, és pásztorok fognak születni. Evangeliums multipliziert. Des propagateurs de l'évangile seront multipliés. Wunder És egyre többen lesznek az evangélium terjesztői. Namen Jesus. Miracles
Miracle sur miracle dans le merveilleux nom de Jésus. Jézus csodálatos nevében csodák fognak történni egymás után. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, der Heilige Geist. Oh, Heilige Geist. Kira bashikoro loboseki. Robo shikiara la basikoro lo montia sitoro lo kiara la mandia sitoro. Oh, rabasikoro. Please come quickly. Please come quickly. Continue de marcher rapidement pour laisser pas l'espace entre vous. Legyetek szívesek gyorsan végig menni itt, hogy Lasst uns zügig laufen. Glory Jesus. Kira bashikoro loboseki. Poursuivons rapidement. folytassuk tovább gyorsan. Oh, hallelujah. Rabashikoro loboseki. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus. Rabashikoro loboseki. Halleluja, Jesus. Kommt zügig bitte. Glory, Jesus. Kera bashikoro lobo sekiera la mandia sekoro lobo kera. Ora basikoro lobo shikoro lobo setiera la mandia sekoro. Glory, Jesus. Kera la bashikoro lobo sekiera la mandia sekoro lobo shikoro lobo. Hallelujah, hallelujah. Reba shikoro lobo koro la basekoro. Halleluja, Jesus. Oh, wir preisen dich, Herr. Wir preisen dich, Herr. Oh, Halleluja. Nous te louons, Seigneur. Dicsérjünk téged, Uram. Halleluja. Uda basikoro lo montia sido, uda basikoro lo montia sido. Halleluja, halleluja. Reba basikoro lo montia sikoro lo montia lo montia sido. Oh, reba basikoro lo basikoro lo basikoro lo. Ah, ja. Halleluja, Jesus. Oh, wir beten dich an, Jesus. Wir beten dich an. Nous t'adorons, Seigneur. Halleluja. Lasst uns doch gemeinsam in einer Anbetungshaltung Entrons dans stehen. un moment Erwarten. Lasst uns beten, während wir in den Rängen d'adoration. stehen. Lasst uns beten, unsere Dans cet Hände instant. heben und erwarten. Imádó szívvel legyünk Halleluja. az Úr felé, és emeljük fel a kezünket, és várjunk rá, és dicsérjük őt. Hallelujah. In itself is not what you have required. You search much deeper within. Through the way things appear, you're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship. When it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. It's all about you. It's all about you, Jesus. King of endless worth, no one could express how much you deserve. Though I'm weak and poor,
have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. Kommt nur zügig nach vorne, kommt. Coming back to the heart of worship, when it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. And it's all about you. Yes, Lord, yes, Lord. It's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship. It's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. It's all about you. It's all about you, Jesus. Halleluja, Jesus, ich preise dich, Herr. It's all about you, Ich Jesus. preise dich, Herr. Jesus, ich preise dich, Herr. It's all about you, Jesus. Darf ich euch bitten, zügig nach vorne zu kommen? Est-ce que je vous peux demander de venir un peu plus rapidement, s'il vous plaît, depuis derrière, pour qu'on puisse suivre ici, Damit wir auch sehen, wenn der erste Block durch ist. afin qu'on puisse Und wir dann continuer, am zweiten Block wieder beginnen können. afin que nous puissions commencer avec le deuxième bloc ici. Hogy aztán előre tudjuk hívni az embereket a második részből is, ahol ott ülnek. Glory, Jesus. Kommt zügig bitte, kommt zügig. Oui, avancez-vous plus rapidement, 2 lignes.